Én nem érzem úgy, hogy még kipihentem volna magamat. Hát majd talán a jövő héten. Hát rengeteg munkám volt ebbe a túrában, majd egy éves szervezés előzte meg, elég nehezen jött össze a csapat. Már márciusban el akartam vinni ezt a túrát, de jobb, hogy csak most sikerült, mert most érzem úgy, hogy összeérett minden hozzá. Nagyon nehéz volt a túra, de hihetetlen élményekkel lettünk gazdagabbak. Mondjuk én saját magamnak is nehézé tettem a túrát azért, mert ezzel a nehéz BMW-vel mentem. Úgyhogy egy 30-40 kilóval könnyebb motorral mentem volna, akkor valószínű, hogy kellemesebb lett volna a motorozás. Tudtam nagyjából, hogy mire lehet számítani, mondjuk ilyen extrém körülményekre nem számítottam. Annyira nem nyomta rá a bélyeget, mert szerencsére az asszisztans autót vezető francia, megosztottuk így úgymond a felelősséget. Hát én inkább magam miatt nem tudtam jól motorozni, mert mint említettem, nehéz a motor. Következő túrán könnyebb motorra fogok menni. A dűnézésről annyit, hogy biztos, hogy jó lett volna még dűne, de Marokkó természeti adottságaiból adódóan olyan messze volt a másik dűnesor, hogy esélyünk nem volt már eljutni ilyen körülmények között. Hogyha ideálisak lettek volna a körülmények, akkor dűnéztünk volna még, nem is keveset, de hát ezt az árvizet senki nem vette bele a számításba, így burult szinte az egész előre felállított útiterv kezdődően ott, hogy nem tudtunk ugye átkompolni Afrikába időben, utána az Iminek a motorszerelése, aztán utána a különböző technikai malőrök. De ez a túra így volt jó, ahogy összejött végül is. Egy normál túrázónak, aki térkép alapján megy, azért ennyi problémája nem akad Marokkóba. Mi ugye feszegettük a határainkat, meg Marokkónak a határait is megnéztük, hogy mi szerintem sikerült a végletekig elmenni. Hát ez mindig benne van a pakliba, tehát nem hivatalos GPS koordináták alapján mentünk, hanem egy más túrázókkal által összeállított túrát választottunk, jobban a túraútvonalakat néztünk ki. Hát nem volt mindig a legpontosabb a GPS, de hát ez benne van a pakliba. De ez teszi széppé ezt a túrát. Volt neked is egy-két bukásod, abból mennyire sikerült fölépülnöd, vagy hogy érzed magad? Hát egyik kicsinek tűnő bukásom volt a legnagyobb. Sikeresen bevertem a mellkasomat. Hát most már odáig eljutottam, hogy másfél hét után már az oldalamra tudok feküdni. A hasrafekvésről még szó se lehet. Ami nagy bukásnak tűnt, ami egy ilyen 60 km-es tempónál volt, az nem volt vészes, mert ott abszolút nem lett semmi problémám. A BMW-ről letörtek a tükrök, kicsit karcos lett, de azon kívül nagy baja nem lett a motornak. Lesz még ilyen túra? Mindenképp.